Volt egyszer egy csapat című darabot játszottuk, és egy edzéssel indult, mint futball edzés. És a Nagy Lóri barátunk, aki osztálytársunk volt szintén, hát egy 95-ös magassággal megáldott férfiember, és hát egy ilyen ollózással álltunk föl a Tihany Ákos koreográfiájában, és azzal a lendülettel, ahogy ő a 2 méteres lábával meglendült, azzal így rüsztel szemelő. Ja. És egészen addig, már olyan furi volt, hogy nem úgy látok, mint előtte, addig nem is volt baj, amíg koreográfia szerint össze nem kapaszkodtunk, és egy ilyen nagy táltos dologba bele nem kezdtünk, és a Serbán Ati barátom volt ez, aki leleplezett, és ezt mondta, hogy Jézusom, és akkor már tudtam, hogy baj van. És akkor emlékszem, hogy olyan volt, mint valami boxmérkőzés, hogy így egy ilyen 10 másodperces gyorsöltözésre kiestem a takarásba. Addigra ezt így megtudták valahogy, jött az ott odarendelt orvos, az ügyeletes orvos, és konkrétan ez volt, nézd rám, egy-kettő vissza! És hogy látok-e? Eljön mutatok, egy-kettő! Milyen sokat segített. Rengeteget. Tehát onnantól, hogy egy orvos is van, most már mondom, hogy biztos, hogy leszakadt a fél fejem, vagy nem tudom mi. És akkor ott egy jó 15 percig nem láttam az egyik szememre. De hát elég nagy, úgyhogy tudod, ez a van másik. De nem lett belőle, tehát nem lett következmény. Sztereóban látok egyre is. Nem lett következmény. Nem, hál' Istennek nem. Egyébként bocsánat, ezt muszáj elmondanom, ezzel nem lett következménye. A Homonda Zsolti barátunk mesélte egyszer, amikor a Szépség és a Szörnyetekben leesett a hintáról 3 méterre. Még adagyóztunk és a zenekarra koncertettünk, és az Zsolti odajön és azt mondja, de képzeljétek el, hát szörnyű dolog történt velem, leestem 3 méter magasra, és a fejem, meg mentő, meg minden, de hál' Istennek semmilyen következménye nincsen. Meséltem, hogy leestem már. Így nem volt következménye.